Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk egy újabb videóban. A napi content újabb epizódjánál vagyunk, tehát a valami kutyás videó. Ott van Eszki. És akkor most megmutatom, hogy mit fognak kapni a tyúkocskák. Ilyen nassolni valónak. Bizonyám, ez burgonyahéj. És nézzétek meg, hogy fognak neki örülni. Figyeljétek. Megijedtek tőle, de már jönnek is, nézzétek, és már hordják el. Ugye most veszek ennek, hogy melyik egye meg előbb, de a galléros mindjárt meg fogja unni azt, hogy nem engedik oda. Olyan galléros, hogy eléggé türelmes. Ugye még. Szóval megunja azt, hogy nem engedik oda, úgy pofán fogja őket baszkodni. Nézd, engem már lopott. Már egyet lopott. Jöjjön. Ezt akkor mindjárt beviszem. Az ő tálat. Itt vannak a tűzijáték darabjai, ugye a régi maradványok, hát ennyi marad belőlük, ugye, de ezeket még innen nem raktam el, viszont rászántam magam, és végre valahára kiszedtem ezeket a földből. Itt vannak fönt azok, amik onnan kilettek szedve. Innen kilettek szépen szedve, itt voltak, a helyüket még meg lehet amúgy találni, is lehet csodálni, hogyha valaki kíváncsi rá. Itt van az a 4 darab luk, illetve itt az 5. ugye ide lőttük a római gyertyát, így ráállok, és akkor így itt. És meg lehet csodálni, és akkor ez így működik, így nézünk ki. Jelenleg hát ez az a még mindig egy kicsit rumli van, illetve majd ugye, a karácsonyfát már lassan szedjük szét. Még mindig itt vannak a sikoly rakéták, mindenek. Mert még nem szedtem ezt a semmit, csak rászántam magam gyorsan, csöveket kihúzom. Mert tehát ezek minek legyenek ott, amikor ezeket fel tudjuk majd másra is használni, de nem lesznek ezek másra felhasználva, hanem vagy jövőre is ezekből szeretném indítani a tűzijátékot. Hanem helyette majd ilyen tyúkok, majd a fenti részét, ezt meg kell csinálnom, ugyanis tyúkok mennek oda-vissza. Úgyhogy hát így kiszedtem a lőállásokat most már ezekre. Ezek sem emlékeztetnek arra az 5 nappal ezelőtti eseményre. Őt úgy hívunk, hogy szilveszter. Már ezek sem fognak emlékeztetni minket. Már csak a megmaradt szemét. Ma még a piás dobozokat, üvegeket, egyebeket is kidobáltuk. Na jó van, hogy már, hogyha már valami kutyás videó a videó címe, ugye akkor már legyen egy kis eszkimó rész is, ő még nem volt már ma sétálni, úgyhogy mindjárt vinnem kell, viszont mindjárt be fog sötétedni. Mindenképpen szeretném bevinni. Gyere ide! Gyere ide! Jó kutya, na most vagy balandul. Ne ugassál! Na, úgyhogy mindjárt megy az eszkimó, csak akkor még gyorsan a tyúkokat. És akkor a krumpliét. Na most már a galléros már szerintem megunta. Ezt a tejánanba beszekednie kell. Úgyhogy most így állnak. Úgyhogy hát akkor mindjárt. Úgyhogy itt vannak a kis tyúkocskáink. Na jó van, hát akkor csak ennyit akartam. Nekem mennem kell kutyúra. Úgyhogy sziasztok!